Plazma. Az anyag negyedik halmazállapota. Az univerzum 99%-a plazma. Csillagépítők. A csillagokat a belsejükben található könnyű atommagok egyesülése fúziója működteti. A napban 15 millió Celsius fokos hőmérsékleten hidrogénatomok egyesülnek. Ilyen körülmények között az anyag csak plazma állapotban létezhet. A Földön fizikusok és mérnökök hatalmas berendezésekkel olyan kísérleteket végeznek, melyek során rendkívül forró plazmákat hoznak létre. A kísérletek célja olyan mesterséges csillagok létrehozása, melyek aztán egy kifogyhatatlan energiaforrásai lesznek. Ezek a jövőbeli fúziós erőművek. Ahogy belépünk a kísérleti erőmű területére, számos nagyobb épületet láthatunk, melyek a fúziós reaktor különböző részeit fogadják magukba. A legnagyobb épületben a reaktort éppen most építik. Az összeszerelő csarnokban alkatrészeket tesztelnek és pótalkatrészeket tárolnak. A napban a forró plazmát a gravitáció tartja össze. A Földön a plazma összetartásához rendkívül erős mágneses terek szükségesek, melyeket szupravezető mágnesekkel hoznak létre. A plazma körül elhelyezkedő szupravezető tekercsek a Föld mágneses terénél 100 000-szer erősebb teret állítanak elő. A fúziós erőmű épületének különböző szintjein bonyolult berendezéseket találunk. Hőcserélőket, plazmadiagnosztikai eszközöket, számítógépeket, tápegységeket, szivattyúkat, nagy frekvenciájú forrásokat és csatlakozókat, a plazma fűtésére használt semleges atomnyalábot kibocsátó berendezéseket, távirányítású robotokat. A mágneses mező a plazmát a berendezés szívében, a gyűrű alakú, úgynevezett toroidális kamrában tartja össze. A kamra olyan részekből áll, melyek nagy hő és részecsketerhelést képesek elviselni. Ilyen például a kamra alján található divertor, mely a plazma tisztítására szolgál. A reaktor belsejében távirányítású robotok szerelik össze az alkatrészeket. A fúziós erőmű működése alatt is ezek javítják, illetve cserélik ki a szükséges komponenseket.
Amikor a fúziós reaktor működni kezd, a telephely központjává a vezérlőterem válik, ahonnan operátorok, tudósok és mérnökök irányítják a berendezést. Hosszú idejű plazmakisüléseket hoznak létre, majd fűtőberendezésekkel addig hevítik a fúziós plazmát, míg az be nem gyullad, és képes nem lesz a fúziós reakció feltételeit önmaga fenntartani. Az erőmű ettől kezdve elektromos áramot termel. A csillagépítők azon dolgoznak, hogy kifejlesszenek egy biztonságos, tiszta és gyakorlatilag kimeríthetetlen energiaforrást a jövő generációi számára. A jövő egyik lehetséges energiaforrása a fúzió.